A Szekszárdi Monsány Kórus tagjaiban 7 évvel ezelőtt fogant meg a gondolat, hogy egy saját rendezvénnyel kapcsolódjanak Szekszárd város legnagyobb ünnepéhez, a Születhez. Az idei első ízben megrendezett őszi fesztivál szervezőinek felkérésére társrendezvényként szerveződött a Német Nemzetiségi Zenei Kultúrát Népszerűsítő Kórus Találkozó. Erre a kórus találkozóra rendszeresen hívunk Tolna megyéből mindig más-más településről német kórusokat, illetve Tolna megyén kívülről is a barátai kórusunkat meghívjuk. Néha Németországból is meglátogatnak bennünket. A célunk az, hogy ne csak a német nemzetiség ismerje és ápolja a német kultúrát, hanem nyitni szerettünk volna a magyar közönség felé, hogy ők is ismerkedjenek meg ezzel a kultúrával. Nagyon jó érzés egy-egy kórus találkozón, hogy egy hasonló népdalt énekel egy másik kórus, kicsit másik dallammal, kicsit másik szöveggel, és ez mutatja azt, hogy összetartozunk. A kórusok képviselői egyöntetően arról beszéltek, közös feladat a népdalkincs megőrzése, továbbadása és a kapcsolatok építése. És erre ezek az alkalmak a legmegfelelőbbek. A Kakasdi Kórus 2004 óta énekel együtt, számos hazai és külföldi fellépéssel a hátuk mögött érkeztek Szekszárdra, mint rendszeresen visszajárók a fesztiválra. Karika Ágnes, a csoport vezetője azt mondja, ezek az alkalmak nagyban hozzájárulnak a következő nemzedékek tanításához is. Akiket már jól ismerünk az idősebbek közül, őket nagyon becsüljük, mert őtőlük még tanulhatunk, és mindig vannak olyan fiatalok, hála Istennek, akik itt ismerik meg tulajdonképpen a kórus életén kívül az egyéb dolgokat is, hogy mi mindent jelent még az, hogy a német nemzetiséghez tartozunk, nem csak az énekeinket, hanem rengeteg minden mást is. Minden meghívás egy mérföldkő minden énekkar életében, állítja a budapesti második kerületi német önkormányzat kórusának vezetője és az önkormányzat elnöke, Kretz Éva. Ezek a mérföldkövek, amik tovább segítenek minket a nehézségeken, és borzasztó nagy örömmel jövünk azokhoz az emberekhez, akik hasonló múlttal, hasonló identitással és hasonló szemlélettel rendelkeznek, mint mi. Úgyhogy számunkra roppant fontos a sváb közösség és a német összetartozás itt Magyarországon, mert ez nem csak azért, mert otthonosságot ad, hanem azért, mert a jövő felé is ez mutat. Aki énekel, azt tudja, milyen az együttérzés, állítja Mölman Günterné, a pusztavámi énekkar vezetője. A világ végére is elmegyünk, hogyha arról van szó, hogy azt a hagyományos, régi szép ének és dalkultúrát, amit a mi környékünkön, Pusztavámon énekelünk, hogy vihessük és megmutathassuk. Nagy öröm számunkra, hogy az országban nagyon sok helyütt hasonló énekeket énekelnek, egy kicsit más ritmussal, egy kicsit más szöveggel is néha, de éneklik, és milyenkor találkozunk, kicseréljük az élményeket, megtanulunk új énekeket, ellessük a másik kottáit esetleg, kölcsönkérjük, megkapjuk, és barátságok szövődnek. A találkozón fellépő ifjú szekszárdi táncosok is ezeken az alkalmakon találkoznak őseik kultúrájával, és ezáltal erősödik bennük az identitásuk, és kapnak egyfajta értéket, mely meghatározza majd viszonyukat a nemzetiségi kultúrához, a hagyományokhoz. Találkoznak az idősebbekkel, így ezek a rendezvények a generációk együttes ünnepévé válnak.